sade se sadnice u Morhalomu na posjedu Lasla Čanija. U porodici zamjenika gradonačelnika je tradicija uzgajanja začinske paprike. Istina je da su u 90. godinama i oni prestali da se bavi uzgajanjem te veoma zahtevne biljke. Kada je međutim naselje 2012. godine odlučio da će ponovo početi sa uzgajanjem te kulture, oni su bili među prvima koji su na svom posjedu posadili paprike. Kada ga slušamo, razumećemo zašto puno ljudi ne žele da se bavi sa uzgajanjem začinske paprike. Így hektárjára azért a 600 mázsa szerves trágyát alá szoktuk szórni, mindez a terület is itt a hátam mögött, 5-600 mázsát, akkor az be van tárcsázva. Én ezt szeretem úgy csinálni, hogy már ha az idő engedi, január-februárban be legyen forgatva a szerves trágya, majd ezelőtt egy 3 héttel kapott alapműtrágyaként egy nagyon pici nitrogén, foszfor, kálium kevert műtrágyát, és utána betárcsázva, és most ültetés előtt egy héttel kapott egy alapgyomírtót, és be lett tárcsázva, pont az, hogy az ültetéshez a megfelelő magágy előkészítés megtörténjen, és egyenletes legyen a felület. Osim odgovarajuće pripreme, zemljišta je iz aspekta budućeg obilnog uroda važan moment i kvalitet sadnica. Sadnica je lepa i zdrava ako ima bar 4 zdrava lista i jak koren. Jó fűszerpaprika, bokros fűszerpaprika épp gyökérzettel van, és úgy mondjuk, hogy nagyon nagy gyökér tömege kell, hogy legyen ezen a homokon, hogyha azt akarjuk, hogy a nagy lombfelületet, amit muszáj az éghajlatváltozás miatt neveltetnünk, azt elbírja látni tápanyaggal és vízfölvétellel. Sadnja sadnica je pravi timski rad, čak i ako se radi mašinski. Sadi se po 3 biljke i prilično gusto jer paprika ne voli da bude sama. Razmak od 20 cm među biljkama je idealan jer tada mogu da zaštite jedna drugu. Pošto se sa mašine ne vidi dobro da li je svaka sadnica dospjela na mesto, jedan radnik uvek ide iza mašine i ručno namešta već posađenu ili sadi dodatnu sadnicu ako je potrebno. Paprika voli sunce i ovo peščano tlo, ali zahteva puno vode. Već prilikom sadnje treba obratiti pažnju da korenje bude dovoljno vlažno. To se obezbeđuje rezervoarom vode na prednjem delu mašine. Paprika će prospati ako se ne bavimo njome, a bit će veoma zahvalna za briđan uzgoj. A fűszerpaprika nem egy magányos növény, azt szoktuk mondani, hogy a fűszerpaprika az árnyékba szeret, ez pedig az árnyékot azt jelenti, hogy az én árnyékomba, vagy a benne dolgozó ember árnyékába. A fűszerpaprika az napi odafigyelést igényel, ha nem is kell ápolási munkát végezni, de törődni kell vele és körbe kell járni, észre kell venni, hogyha betegség, észre kell venni, hogyha a talajvíztartalma csökken, észre kell venni, hogy tápanyagot pótoljunk. Dok paprike rastu, vredi pogledati istoriju te biljke. Ma koliko se danas tvrdi da je začinska paprika tradicionalan začin mađarske gastronomije i da koliko je paprika iz okoline Segedina stekla svetsku slavu, naši preci su uopšte nisu upoznavali. A kada se biljka pojavila, nisu je koristili kao začinsku biljku. Do kraja 18. veka je bila ukras plemićkih vrtova, a koristili su je kao lekovitu biljku za smanjanje reumatskih bolova. Prvi put se spominje u 17. veku, u jednom tekstu o bašti Margite Seči je nabrojena ukrasna biljka sa nazivom crveni turski biber. Stručnjaci se ne slažu ni u tome kako je biljka dospela u naše krajeve. Neki kažu da su je doneli iz Amerike, drugi tvrde da je preko Turske stigla iz Indije. Govori se da su segedinski Franjevci bili prvi koji su ljutu papriku uzgajali u svojim baštama da bi je pojeli, a dok su je gutali morali su da gutaju i svoje suze. Tako je dobila ime pridev paprikotov. Naime, znači od čega čak i sveštenici plaču. Možda to objašnjenje i nije baš pravilno, sigurno je međutim da opis paprike nećemo naći u kuvarima tog vremena nego u tekstovima o lekovitim ukrasnim biljkama. Mada se u 18. veku već uveliko koristila u kuhinjama kao zamjena za skup biber, ali ne u plemićkim nego u seoskim kuhinjama. Jožef Čapo, lekar iz Debrecina, u svojoj knjizi iz 1775. godine sa naslovom Nova lekovita i cvetna bašta piše kako seljaci gaje papriku u svojim baštama, crvene, dugujaste plodove suše i tucaju. Ta knjiga je prva u kojoj nalazimo napisan taj naziv, paprika.
Da bi se u nekom kuvaru pojavio prvi recept sa paprikom, trebalo je čekati sve do 1830. godine. Mađarski nacionalni kuvar István Cifrai je velik dostignut mađarske gastronomije. To je naime početak mađarske kuhinje. Prvi put se opisuje susret masti, luka i paprike. O tome, doduše malo negativno, piše čak i grof István Széchenyi u predgovoru poznate knjige sa naslovom Kredit. Mnogi smatraju da je pravi majstor kuvanja taj koji u jela dodaje puno paprike, a da je pravi Mađar onaj koji to voli. O lekovitim svojstvima paprike se u zadnja 2 veka malo govori, ali ipak nije sve zaboravljeno. Az egyik kulcs összetevő ez a kapszaicin, amitől csípőssé vagy nem csípőssé válik a paprika. A kapszaicinnek is van gyógyhatása, de ez csak az egyik összetevő. Aztán ott van benne a C-vitamin tartalom, ami éppen a szegedi kutatásoknak köszönhetően tette világhírűvé a szegedi paprikát, és hát akkor ebben a növényben is vannak olyan színanyagok, karotinoidok, amelyek önmagukban szintén egészségesek. Tehát ezek 3 külön vegyületcsoport, mindegyiknek van előnyös hatása. Za otkrivanje vitamina C je segedinski profesor Albert Szent-Györgyi 1937. godine dobio Nobelovu nagradu. Do dana današnjeg je on jedini mađarski naučnik koji je to priznanje dobio za naučno otkriće koje je završio u Mađarskoj. Jedan drugi segedinski istraživač je 10. godina posle profesora Szent-Györgyija postao poznat zahvaljujući paprike. Profesor Miklós Jancsó, mlađi, je počeo da istražuje kapsaicin. Szegeden már évtizedek óta zajlanak olyan kutatások, amelyek a kapszaicinnek a fájdalomcsillapító hatására alapozva próbálnak egy teljesen új típusú fájdalomcsillapító gyógyszercsoportot kifejleszteni. Ilyen gyógyszer jelenleg még nincsen, de hogyha ezt sikerre járna egy ilyen fejlesztés, az egy teljesen új megközelítését jelenteni a fájdalomcsillapításnak. Polako stiže jesen, a to znači da su paprike na posedu Čanijevih već lepe crvene. Može početi berba. Dug je još put do mlevene paprike, jer se samo dobro osušena paprika može samleti. Legalább egy 2 hetet pihentetni a zsákba forgatva. Régen eleink is ezt így csinálták, fűzve, később szütyőzve, mert a festék tartalom ilyenkor kiteljesedik, illetve stabilizálódik a fűszerpaprikába. És a következő, tehát minden lépésnél van buktatója. A következő lépés a szárítás. Ez megint nem mindegy, hogy úgy kezdik el szárítani, hogy iszonyatosan magas hőfokú levegővel, hisz akkor hajlamos a fűszerpaprika a kikaramellizálásra, hogy a benne lévő cukor kiég, és akkor nem lenne ez a finom illat, amit most itt érzünk, hanem egy égettebb illat, és ez a színére is ki tud hatni, meg az ízére is ki tud hatni. Tehát nagyon fontos a szárítás. Mi itt azt valljuk, hogy akkor kell őrülni a paprikát, amikor igény van rá, addig maradjon féltermékként. Industrijsko mlevenje je počeo na prelazu iz 19. u 20. vek. Danas se sve odvija mašinski uz stroge higijenske propise. Prilikom oživljavanja te stare proizvodnje paprike, u Morahalomu je bilo veoma važno da smo odmah na početku obezbedili svoju sušilicu, magacin, mlin i odeljenje za pakovanje. Kada čovek uđe u ove prostorije, odmah osjeća miris dobrog začina koji se ne može uporediti ni sa čim. Érzik az a kis pirított, enyhén pörkölt, fűszerpaprikára jellemző, de nem égett illat, és most ugye a kollégák kibontották a féltermékzsákokat és felöntötték a garatra a félterméket. Ez már annak az illata, hogy átjutott a második örlőkövön is, és már a zsákba van a megdarált fűszerpaprika őrlemény, és ilyenkor valami iszonyatos jó illatot áraszt, hisz nagyon frissen van őrülve, és a pirosítókőnél nem csak a színe, hanem talán még az illata is azt mondom, hogy ki tud teljesedni, és utána kerül fel a homogenizálóba, amit mellettem baloldal fönt látható, amire tulajdonképpen az egész fűszerpaprika őrleményt végül egy egyöntetű homogén
állományúvá teszi. Evo ovakva je kvalitetna začinska aleva paprike, obrađena od strane bržnih ruku, uzgajana od strane dovoljno sunčevih zraka koja su karakteristična za regiju Južne Nizije, plevena najmodernijom A tehnologijom. fűszerpaprika az a fűszer, bőrlemény, amely szalonnához, húsokhoz díszíteni a konyhába, pörköltekhez, levesekhez, nagyon sok körözöttekhez, nagyon sokféleképpen felhasználható. Halászlé. Hát, még ha lehet harangsót, a halászlevet is nagyon szeretem, hallevet, a tiszai hallevet. Tehát ehhez mind nagyon finom őrleményre van szükség. U zadnje 2 decenije se paprika baš i nije proslavila u Mađarskoj. Bilo je skandala oko falsifikovanja tog začina, uzgaja se na manje od 2000 hektara. Pojavile su se jeftine varijante. Uprkos tome, tehnologija uzgajanja i obrade mađarske aleve paprike, kao i povoljni geografski uslovi, omogućavaju nam da osim izvrsnog kvaliteta garantujemo i najbezbedniji mleveni proizvod na svetu. Ako nam to uspe, paprika ni posle više decenija neće nestati iz mađarske kuhinje, a u subregiji okoline Segedina će postati najznačajniji faktor u proizvodnji.